Melyik iskolából jöttél? Szia, Gyuláról, az Erkel Ferenc gimnáziumból jöttem. Hódmezővásárhelyről jöttünk, a Bethlen Gábor Református Gimnáziumból, és hát egy nagy csapatként 11-en jöttünk az iskola diákszínpadával. Debrecenből jöttünk a Csokonai Vitéz Mihály Gimnáziumból. Tatabányáról jöttünk az Árpád Gimnáziumból, 4-en jöttünk. Miskolcról jöttünk a Lévai József Református Gimnáziumból, talán 21-en, azt hiszem. Milyen kategóriában mit adtok elő? Hát előadjuk az ember tragédiájának végül is az első művét, az egy ilyen paródiaszerű, és hát azt adjuk elő. Színpadra állítottunk egy Molière darabot, a címe a Képzelt beteg, amit Simon Ferenc tanár úr rendezett, a magyar tanárunk, és ezzel készültünk. Különböző kategóriában, én például a fotó kategóriában indultam, de van zenekar, táncos, mindenféle kategóriában indultunk. Kamarakórus kategóriába indulunk, és hát könnyű zene, de vannak más művek is. A Makarancos hölgynek egy sajátos feldolgozását, a Hárpillanatról jut eszembe című darabot adjuk elő. Ez az első edő, amin részt veszel? Nekem ez a második már, mert végzős vagyok, ugye. Ez az első edünk, és reméljük, hogy jó lesz. Ez az első edőtök? Igen, ez. Igen, most vagyunk először. Vannak a társulatból olyanok, akik már voltak. Fáklyás felvonuláson voltál már? Igen, 2 éves végig fotóztam az egész fáklyás felvonulást. Én még soha nem voltam, én személy szerint, de szerintem a többiek sem. Nem, szerintem az egész csoportunk nem volt még fáklyás felvonuláson. Nem, még soha. A városban szokott lenni nálunk ilyen fáklyás felvonulás, de itt még erre kíváncsi vagyok, hogy itt milyen lesz. Nem, még nem voltunk. Ez lesz az első. Melyik programot várod a leginkább? Az esti koncerteket és a fáklyás felvonulást persze. Este a koncerteket és a bulikat, mert nagyon sokat készültünk erre a rendezvényre, és kicsit már szeretnénk kikapcsolódni. A koncerteket. A fáklyás felvonulásra kíváncsiak vagyunk, az érdekel. Először az előadásunkat, aztán koncert. Szerintem az elég jó lesz. Mi az első benyomásod a városról? Nekem nagyon-nagyon tetszik, én egyből szerelmes lettem Gyulába. Igazából még csak most jöttünk, szóval nagy benyomásom még nincs, de tetszik. Még csak ezt a környéket láttuk, de úgy érezzük, hogy jó lesz ez a hétvége.